Szép estét kívánok, köszöntöm a Paletta magazin nézőit. Tegnap nagy sikert aratott Székesfehérvár, a Vörösmarty Színház, hiszen a színi kritikusok díját adták át, és ebben az esztendőben Horváth Csaba rendezésében a Chicago című musical érdemelte ki ezt a rangos elismerést. Tehát most beszélgetni fogunk a két főszereplővel. A Roxy Hartot játszó kis Diana Magdolna lesz a vendégem, illetve Varga Gabriella, aki Velma Kelly bőrébe bújt. Nos, ahogy ígértem, kedves nézőink, ma egy sikerről számolunk be, Vörösmarty Színház sikeréről, illetve Horváth Csaba rendezésében a Chicago sikeréről, hiszen a színi kritikusok díja mindennél többet ad. Mielőtt azonban erről szó esnék, engedjék meg, hogy idézem, lehet, hogy furcsa, az évadnyitón elhangzott Cserpalkovics András gondolatot, mégpedig a városvezető azt mondta, hogy Székesfehérvár szellemi életének központja a Vörösmarty Színház. Ez is bizonyítja egyébként ez a siker, hogy ez valóban így van. Vendégeim pedig kis Diana Magdolna, és Varga Gabriella, Roxy Hart és Velma Kelly, a Chicago két főszereplője. Láttuk a képeket, köszönöm szépen, megkaptam a közvetlenül a díjkiosztó után készült képet. Hát a Chicagóról kell, hogy beszéljünk. Ez egy méltán világhírű musical, 1975-ben volt a Broadway-n a bemutatója, azóta kismillió feldolgozás született szerte a világon. Azt hiszem, hogy nincs ember, aki kedveli a musicalt, hogy ez a darab, Bob Fosse fantasztikus darabja, ne a szíve kellős közepén lenne. Mi pedig láthattunk egy olyat, amelyet Horváth Csaba rendezett. És ez nagyon-nagyon fontos, hiszen a Mozgásszínház magyar atya, ha úgy tetszik, Székesfehérváron is itt van a szívünk kellős közepén, az a különleges stílus, ahogy színpadra állít darabokat. Tehát mielőtt beszélgetünk arról, hogy ti miként éltétek meg ezt a szerepet, ezt a két nagyívű szerepet, nézzük meg, hogy mit mondott Horváth Csaba. Ez akkor készült ez a beszélgetés, közvetlenül a főpróba után. Ez egy elég határozott műfaj, mármint a musical, tehát és ennek a műfajnak ugye vannak bizonyos szabályai, törvényei, amit részben érdemes betartani, részben pedig talán fel is lehet rúgni annak érdekében, hogy ez a korkép, ez egy kicsit élesebben látszódjon. Én igyekeztem a magam módján megrendezni ezt az előadást, ahogy általában szoktam a saját előadásaimat, és természetesen mindkét dolgot szem előtt tartottam, tehát azt is, hogy itt van egy, tehát hogy itt az is nagyon fontos, hogy a néző magára ismerjen, illetve fel is arra a korra, amiben él, és ennek megtalálja az aktualitásait, és az aktuális problémáit és kérdéseit. Erre is igyekeztem ügyelni, és arra is természetesen, hogy a musical műfajának megfelelő módon legyen ábrázolva ez a történet, és a musical műfajának megfelelő módon legyen közölve a nézőkkel ez a történet. Nos, kérem szépen, ezt mondta Csaba, én azt hiszem, hogy minden szavával egyetérthetünk. Ugyanakkor korán sem mindegy, hogy mit gondoltatok ti. Ebből csak egy rövid idézet. Dia azt mondtad, hogy a lelki része, a nyomás az a része, hogy miként formálom meg ezt a karaktert, még az öltözőben is ott van a szívemben. Gabi pedig úgy fogalmazott, hogy ebben a műfajban ez egy rendkívül tanulságos történet a maga módján, hiszen ma is szembesülnünk kell azzal, hogy a celebség mögött milyen értékek vannak. Van-e mögötte munka, talentum, vagy nincs? Tehát ezt mondta Velma, és azt mondta Roxy. Nos, hát akkor ez egy nagyon karcos szocióközeg, amiben ti láthatóan lubickoltatok valamennyi szereplővel együtt, de ti ott velünk szemben. Milyen volt a próba folyamat? Sikerült-e mindazt megvalósítani, amit Horváth Csaba megálmodott? Én azt gondolom, hogy nagyon fárasztó próba folyamat volt, de megérte minden egyes izzadságcsepp és izomhúzódás és izomláz. Nagyon rövid időnk volt arra, hogy ezt a nagyon nagy lélegzetű zenés művet színpadra állítsuk, úgyhogy folyamatosan próbáltunk. Én azt gondolom, hogy a végeredmény az magáért beszél.
Illetve azért nagyon nehéz abból a szempontból, hogy nem játsszuk olyan sokszor már az előadást, tehát nem megy le egy, mondjuk 4 vagy 5 egymás után, ezért vigyáznunk kell azzal, hogy hogyan tartalékoljuk az energiáinkat, mert ugye, hogyha benne van egy ember egy előadás sorozatban, akkor be tudja osztani azt, hogy melyik dalba mennyi energiát ad, melyik táncba mennyit, így meg egy pontra sűrűsödik, és akkor uram, bocsa, lehet, hogy történik esetleg egy kisebb baleset, meghúzod úgy a lábadat, úgyhogy ebből a szempontból is nagyon nehéz ez a műfaj. Ez látszólag könnyed műfaj, én viszont ezt cáfolom. A dal, a mozgás színház elemei, emellett maga a dráma, hiszen azért van benne bőségesen, azt hiszem, hogy teljes embert, teljes színésznőt kíván. Mennyire nehéz ezt megfogalmazni a színpadon? Hát a kondíció. Biztos, hogy egészen más jellegű, mint egy próza. Én azt elmondhatom, hogy annyira nem csináltam még túl sok zenés szerepet, úgyhogy úgymond nem volt a zsebemben az, hogy ezt hogy szoktam, és ezt hogy kell, úgyhogy ennek megfelelően azért kellően izgultam is. Egyáltalán ennyi dalt, azt mindenképpen fontosnak tartottam, hogy ezek a dalok tényleg jól és pontosan legyenek elénekelve, de ez még a próbaidőszak előtt, ugye még nyáron én megkaptam, és elkezdtem tanulni, hogy az ott biztos legyen, és hogy már úgy kezdjem el a próbát, hogy tudtam, hogy a Csaba nem fog senkit sem kímélni, hál' Istennek, tehát hogy nem az a típusú koreográfus vagy rendező, hogy itt csak egyet jobbra, kettőt balra, és különben meg énekelj, hanem az rendesen meg kell csinálni. De hát kaptunk segítséget is, ugye személyi edzőt kaptunk, stb. Én különben azóta kezdtem el úgy járni edzőterembe, tehát arra is jó volt, vagy úgy kiutatta az életemre, de az biztos, hogy hát rá kellett, nekem mindenképpen rá kellett készülnöm, hogy éneklés közben az rendesen el legyen énekelve az a dal. Még van főleg ott a szólószámom, mind a mai napig arra valahogy rá kell készülnöm előadás előtt is, mert egyszerűen amúgy nem megy, tehát Ott nincs az, hogy most egy kicsit lihegtem és nem énekelek, hát ott meg kell küzdeni, hogy az ott elhangozom. Azt gondolom kellően fontos kérdés, hogy kell-e külön készülni, hiszen itt a két főszereplő köré a világ rakja a sztárságot, tehát önmagában nem sztárok ők, hanem egyszerűen egy botladozó emberfia. Tehát külön a színésznő ilyenkor készül-e arra, hiszen ez egy különleges szerep mindenképpen. Tehát lelkileg. Persze, hát meg kell találni azért önmagadban azt a furcsa kis lényt, aki ugye a Roxy Hart, ez a mindent be akar kebelezni, és mindenen át lép mindenkinek a torkára tapos, hogy ő előrébb jusson, aztán ugye földbe fúródik szerencsétlen lány, de én mondjuk nem vagyok ilyen nyomulós ember, úgyhogy magamban ezt kellett megkeresni, ezt a nagyon megyek előre, egyáltalán nem érdekel senki, úgyhogy kell rá persze készülni. Lelkileg is, nem csak arról szól, hogy kimegyek és eltáncolom és elénekelem. Hát számomra különben mindig izgalmasabb egy olyan karaktert megformálni, ami tulajdonképpen elsőre abszolút távol áll tőlem. Tehát az mindig izgalmas, hogy végre lehetek olyan, amilyen tulajdonképpen lehet, hogy soha nem mernék, soha nem tudnék, vagy soha nincs rá alkalmam. És akkor most ilyenkor itt egy ilyen szerű, hogy milyen az, hát akár az első számnál az se olyan könnyű, mert nekem megmondom őszintén, vagy nem volt, hogy középen énekel, bejön a díva. Ugye? Tehát, hogy az hogy is? Tehát az lelkileg ugyanúgy mögé kell állni, nem csak az, hogy elénekelni jól, és lehetőleg eltáncolni pontosan, amit a Csaba beállított, de hogy én igazán színésznőként mögé álljak, azzal a nyitottsággal, azzal az energiával, nem is tudom, ami egy dívaságot jelenthet, tehát egyet ott középen állni és énekelni, az rá kell lelkileg is készülni, szóval nincs. Tehát az érzéketlen vad dívának is gondolkodnia kell előtte. Hát persze, muszáj. Mennyiben segítettek a társak? Hiszen ha azt nézzük, hogy Flynn szerepe is egy fantasztikus lehetőség mindenkinek, Sági Tamás pazarul megoldotta, nem különben Vásári André, ráadásul eredetit énekelt, ami megint csak különlegesség, tehát nyilván sokat nyomott a labban, és a többiek nem különben. Nagyon fontos volt, hogy nagyon jó volt a csapat, akivel együtt dolgoztunk, tehát a Forte társulat tagjai és a Csaba osztályába jelenleg is tanuló diákok alkották ugye a tánckart, és ugye mivel ők színészi jelenléttel is bírnak, nem csak táncosok, nem csak táncművészek, ezért ettől még dúsabb és még jobb lett az egész előadás. Úgyhogy a csapat egysége az nagyon sokat segített abban, hogy létrehozzuk. Tehát mindig jó hangulat volt, nem volt feszültség,
mert annyira csinálni kellett, hogy igazából nem is volt erre idő. Hát szerintem a próbaidőszak alatt is elképesztően dolgoztak, ezt minden túlzás nélkül mondom, és az, hogy nagyon-nagyon meg lehet bennük bízni. Tehát én megmondom őszintén, félős vagyok. Tehát amikor van egy szám a kupola tetején, és nekem ott le kell dőlni, el kell esni, nem tudom. Tehát az, ha nem ők állnának ott, és nem a Norbi, és nem azok a fiúk, és az, hogy volt most már többször is, hogy tulajdonképpen egy egész nap, vagy aznap volt rá lehetőségünk felújítani, hát mi ketten a diában, vagy mondhatom a televetben is, hogy Jézusom, egy nap és este előadás, és előtte sokáig nem játszottuk, és az, hogy mégis magabiztosan, baleset nélkül, profin meg lehetett a táncosok, vagy hát velük csinálni, hát ez szerintem kivételes. Ez óriási kihívás mindenképpen. Egyébként a felújítás nem különben, hiszen a kollégáim látták most a darabot, és egy kicsit más volt, de továbbra is megállapíthattuk, hogy ez valóban fantasztikus. Egy kérdés még. Mit gondol ilyenkor az alkotó ember, tehát a színész, amikor értesül arról, hogy ez elnyerte a kritikusok tetszését is? Ugye azt tudjuk, hogy a közönségnek tetszett. Nyilván belül éreztétek, hogy ez jó. Ha főleg a Horváth Csabának is tetszik, akkor az biztos rendben van. A nézők, akikkel én beszéltem, ódákat zengtek róla. Ebben sincs semmi túlzás egyéb iránt. És azért végül is azt tudjuk, hogy a nézőkön múlik egy színház sikere, illetve hogy belül ti hogyan érzitek, a rendező, az is fontos. Viszont a színi kritikusok díja az mindent visz ebben az értelemben, hiszen nagyon is jól tudjuk, hogy mennyire Pest központú egyik oldalról a színi kritika. Nagyon sokat olvasok, hogy mennyi elvarázsolt, helyek közel jól író, karcos ember él ott fönt, akik abban élik ki magukat, hogy a vidéki színházakat lehúzzák, mert hogy ugye a sztárság az elsősorban Pesthez kötődik. Nos, mit gondol egy színésznő, amikor értesül erről a díjról? Én nagyon meglepődtem igazából. Szerintem én nem szoktam így nagyon olvasni ilyeneket. Nekem a párom mondta, hogy nem képzeld, jelöltek ezeket. Mondom, na, de jó. Egyáltalán nem számítottunk rá, hogy megkapjuk, mert viszont azt tudtuk, hogy szájról szájra terjed a kritikusok között, hogy menjetek le Fehérvárra, nézzétek meg a Chicagót, amit a Csaba rendezett, mert isteni jó, szuper, vad, erős előadás, menjetek le. Úgyhogy ezek szerint eljöttek sokan, mi ugye nem tudjuk, hogy mikor vannak ott, lehet jobb is. Úgyhogy eljöttek sokan, és ugye titkos szavazással aztán minket hoztak ki győztesnek, és nagyon jó érzés volt. Szerintem ez egy nagyon, nagyon különleges csillagállás, amikor valóban, amiket az előbb felsoroltál. Tehát az is, hogy mi szeretjük, az egy dolog mindig rendben van, vagy nem tudom. Akkor az a következő lépés, hogy rendben van, mi szeretjük, de vajon akiknek csináljuk, a nézők, azok mit szól? Ők is, na hát. És szerintem ez már nekem egy ilyen habatortán, hogy mindez szakmailag is. És valóban azért nem számítottunk rá, hát, amit az előbb itt szépen fölvázoltál. Tehát pici ez az ország, de még mindig így van valóban, hogy ott van Budapest a csúcson, és a vidék pedig azért valahol mindig ott úgy kullog. Úgyhogy szerintem ez már egyszerűen egy ilyen plusz-plusz habatolva. És tényleg minden túlzás nélkül, hogy eddig is öröm volt enélkül is játszani ezt az előadást. Pláne, hogyha lentről is azt lehet érezni, hogy nyitott fülekre, szívekre talál. Hát ilyenkor ez meg tényleg csak egy ilyen plusz gyönyörűség. Igen, és mindenki a tudás a legjobbát nyújtotta, ugye méltatlanul kevés szó esett Krisztik Csabáról, de nagyszerű volt. Hát most, a zenekar, így van, tehát a zenekar összes... Morton Mama szerepében, ugye hát Váradi Eszter Sára, és a zenekar. Tehát ez is egy hát különleges megoldás volt, hogy azért beszálltak a csapat. No, hát én köszönöm szépen a Minden Színházba járó Székesfehérvári nevében, és azt hiszem, hogy ez példa. Várjuk a következőt, azt hiszem, hogy most áttört egy gát mindenféleképpen, bár nekem a többi darab is tetszett, de hát ez már az én dolgom. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Kedves nézőink, mi pedig folytatjuk a Paletta magazint. A Vörösmarty Színház nemrégiben mutatta be Sobor Antal Perej Uram című kisregényének színpadi változatát, amelyet Román Károly alkalmazott színpadra. Nos, ebből az alkalomból egy irodalmi szalont rendeztek a Vörösmarty Színház kávézójában, ahol a darab rendezője Szikora János, egyik főszereplője Gáspár Sándor Kossuth díjas színművész, illetve a Vörösmarty Társaság három tagja, Pémaklári Éva, Bakonyi István és Bobori Zoltán vett részt. Erről nézzünk meg egy összefoglalót.
A 2018-as színház évad színház történeti jelentőségű bemutatóval gazdagította Székesfehérvárt. Szikora János rendezésében bemutatták Sobor Antal Perej Uram című kisregényének színpadi adaptációját, amelyet Román Károly jegyzett. A darabot először a székesfehérvári, majd nemzeti ünnepünkön március 15-én a Budapesti Nemzeti Színház közönsége is megtekinthette. Lassan egy esztendejelező bemutatták itt a Vörösmarty Színházban a Perej Uram című drámát. Ugye Sobor Antal kisregényéből Román Károly alkalmazta a színpadra ezt a számomra nagyon fontos, remek művet. Hogy mi a tanulsága, ez nehéz most megmondani, az biztos, hogy nagy siker volt. Szikora János rendezésében és többek között Gáspár Sándor főszereplésével, nemhogy csak Fehérváron, de országszerte elismerés övezte ennek a darabnak az előadását, hiszen a Nemzeti Színházban is bemutatták, és nem véletlen az, hogy most szeptemberben ismét műsorra tűzik majd 21-én, hiszen olyan darabok kerülnek most sorra a Vörösmarty Színház őszi nyitó programja között, amelyek nagy sikert jelentettek a elmúlt esztendőben. Számomra azért is fontos ez a mű, mert kortársnak nevezhető fehérvári szerző művét én még nem láttam Székesfehérváron. Vörösmarty ugye sajnos nem a kortársunk, de hát ez párját ritkítja mindenképpen, és azért is gondolom én ezt, hogy ez egy színház történet, sem jó Székesfehérváron. Bobori Zoltánnak a Vörösmarty Társaság elnökeként és irodalmárként is szívügye a sobor hagyaték gondozása. A Színház Irodalmi Szalon sorozata ezúttal olyan kontextusban vizsgálta a korszakos mű utóéletét, ami méltó a műhöz és az alkotóhoz. Azóta is hiányzik. Nekem személy szerint is, és gondolom, hogy mindenkinek itt Fehérváron, aki őt ismerte, aki részese a fehérvári kulturális életnek, irodalomnak. Hát a Perej Uramnak valamennyien nagyon örültünk. Én azt hiszem, hogy ez egy régi adósság már, amit a színház aztán teljesített és vállalt, végtelen örülök neki. Sobor Antal biztos vagyok benne, hogy az elmúlt évtizedek egyik legjobb magyar prózaírója, és én azt hiszem, hogy ha nem Fehérváron él, ahol élünk, akkor valószínűleg, hogy sokkal nagyobb sikere lenne az életművének. Számomra azonban nem csak a Perej Uram, vagy ez a nagy regénye, vagy a novellás kötetei jelentik az igazi személyes örömet és élményt, hanem az, hogy 1961-ben megírta az Éjjel hazamentek a katonák című csodálatos novelláját, a II. Magyar Hadsereg sorsát mutatja be drámai módon. Rádiójátékot is csináltak ebből akkor, tehát messze megelőzte akár Nemes Kürtit, akár Csóriékat, vagy akik aztán később elkezdtek a II. Magyar Hadsereggel foglalkozni. De hát még egyszer mondom, jó barátom volt, hatalmas szeretettel és tisztelettel gondolok rá, és hiányzik. Pémaklár Éva költőként és íróként is elkötelezett a sobor román életmű gondozásában. A Perej Uram sorsa pedig kiemelten fontos kérdés számára. Mind Román Károly, mind Sobor Antal jó barátunk volt. Nagyon sokszor voltunk együtt, és nagyon elkeseredtem, amikor Tóninak bekövetkezett ez a tragikus és váratlan halála. És utána Román tanár úrral is nagyon sokat beszélgettünk bizonyos dolgokról. És amikor a sobor emlékestre vagy emlékülésre került sor, de én vállaltam azt, hogy a Perej Uramról beszélni fogok. Ismertem korábban is a regényt, de amikor másodszor elolvastam, olyan elementáris és óriási hatással volt rám, hogy úgy éreztem, hogy igen, ezt be kell mutatni. És én csak később tudtam meg, hogy Román tanár úr ebből már színdarabot írt. Nagyon örültem neki. És boldog voltam, amikor a színház műsorra tűzte, és elmehettem és megnéztem. Tehát ez pici elégtétel, úgy érzem, bár nem elég, mert Sobor tanár úrnak még nagyon-nagyon sok értékes műalkotása van. Az az erkölcsi parancs, a hit, amely kizárja az opportunizmust, ma is példa lehet mindenki számára. Gáspár Sándor Szikszai János református lelkész szerepében az egyszerű, minden alkut elutasító embert formálta meg. Különlegességét talán abban látom, hogy magának a bemutatónak, hogy nem jellemző, így országosan nézve, hogy
az adott környék vagy város szellemi életének kiemelkedő alakjai műveit egy országos kánonhoz képest elővesznek és bemutatnak. Itt ez történt. És ahogy a felvezetőben mondta, a 48-49-es szabadságharcra való emlékezés okán történt mindez. Azért azt pontosan tudjuk, hogy mindemellett ott van nagyon erőteljesen, szerintem az írói szándékban is, 56, és nem csak mint áthallás, hanem az összes koncepciós per, pláne tudva azt, hogy Sobor és Román tanárulék akkor voltak fiatal emberek, tehát nyugodtan lehet azt mondani, hogy ők akkor, évtizedekkel később, amikor ezt a regényt megírta a tanárul, és aztán utána a Román tanárul színdarabot írt belőle, ők akkor 56-ot idézik meg, a koncepciós pereket. Természetesen ez mit sem von le abból a nagyon fontos tényből, hogy itt a környéken Hajnaú elsőként kezdte meg a retorziókat. És az, hogy a nekem, mint színésznek külön érdekesség, hogy elhangzanak olyan helyiségnevek, akik az itt ülők számára teljesen bejáratott, napi szinten élt, használt területek, ez egészen varázslatos, és azok a találkozások, hogy akár itt az öltöző folyosón találkozhattam a Sobor tanárurék által megidézett hősök unokáival, dédunokáival, vagy akár a budapesti Nemzeti Színházi bemutatónkon március 15-én szintén más részével a családnak. Ez valahogy egy olyan csodálatos átfedése volt generációknak, korszakoknak és a történelemnek, amit én így színészként még soha nem tapasztaltam. A történelmi dráma rendezőjeként Szikora János egy olyan erkölcsi missziót vállalva állított a színpadra a Sobor művet, amely példa arra, hogy a 21. században is lehet és kell méltósággal visszatekinteni az addig ismeretlenre. Valójában az, ami tavaly itt Székesfehérváron történt, az egy színház történeti pillanat volt. Nagyon ritkán. Évszázadok telnek el, amíg úgy nem állnak össze a csillagzatok, ahogyan Sobor Antal regénye kapcsán az ebből a történetből született színpadi adaptáció itt Fehérváron megszülethetett. Hát az, hogy van egy történelmi esemény egy területen, és az ott élő emberek évszázaddal később emlékezve arra a történetre, ír valaki ebből egy regényt, abból a regényből készül egy adaptáció, azt az adaptációt ugyanazon a helyen bemutatják azoknak az embereknek, ahol még élnek a régi történet leszármazottai. Ezt bátran állíthatom, hiszen a történet két főhősének, a két Csákberényi papnak, Manzbart Antalnak és Szikszai Jánosnak leszármazottai látogattak el a fehérvári Vörösmarty Színházba, és a Pesti Nemzeti Színházban megtekintették az előadást. Tehát amikor az élet így köszön vissza a színpadon, az egy színházi ember számára maga a csoda. És igazából rendezőként, igazgatóként tulajdonképpen én végig azt éreztem, hogy én igazából egy megajándékozottja vagyok egy csodának, és én boldogan terjesztem, hogy ebbe a csodában minél több ember részesedjem. Sobor Antal realista prózájának mélységei, a nemzet lelkiismeretét ébren tartó prédikátorok sokat tettek azért, hogy a morális helytállás mártírjait ne feledje az utókor. Sobor tanár úr 2002-ben úgy fogalmazott, mindig az lebegett előttem, hogy ezzel a könyvvel emlékművet állítsak. A bemutató óta eltelt időszak megmutatta, ez megtörtént. Rendkívül érdekes és fontos tudományos konferenciát rendeztek a Szent István Művelődési Házban, amelynek középpontjában az állt, hogy vajon miként jelent meg a szláv irodalomban, kultúrában a királyok városa, tehát Székesfehérvár. Az ELTE Bölcsészettudományi Karának szláv filológiai tanszéke országjáró körútjának állomásaként a Szent István Művelődési Házban is megrendezte a Magyar Királyok Városának Emlékezete a Szláv Irodalmakban, Nyelvekben és Kultúrákban címmel
tudományos népszerűsítő konferenciáját. Ennek a városnak, Magyar Királyok városának óriási jelentősége volt a szláv kultúrákban. Ennek számos nyoma, vetülete van. A mai előadások több oldalról, etimológia oldaláról, történelem oldaláról, nyelvészet oldaláról és irodalom oldaláról is érinteni fogják mindezt. Alapvetően azokat a történelmi tényeket, azokat a történelmi eseményeket és azokat a fontos mozzanatokat próbáljuk meg körbejárni, amelyek Székesfehérvárt múltját, Székesfehérvárt magát is érintik. A tanácskozáson Spányantal megyes püspök köszöntőjében kiemelte, a magyar identitás megőrzésének záloga, hogy a Kárpát-medence különböző nyelvű irodalmi kurzusai is megerősítsék Székesfehérvár, a királyi város szerepét a magyar történelemben. Nagy megtiszteltetés és öröm, hogy ezt a konferenciát idehozták Székesfehérvárra, Szent István király városába. A nyelvek világa egy különleges világ. A nyelvek, ha úgy tetszik, elválasztanak, de hogyha értően tudjuk a nyelvet használni, közel visznek bennünket egymáshoz, megértjük egymást, kapcsolatba kerülünk úgy egymáshoz, hogy ki tudjuk tárni a szívünket egymás számára. Én azt gondolom és azt szeretném, hogy ez a mai konferencia így segítsen bennünket megérteni más nyelvek titkait, más nyelvek szépségeit, és ezzel más nyelvek lelki világát, más nemzetek érzését, egész életfelfogását. A konferencia előadásainak középpontjában a szláv népek történelmének kapcsolódási pontjai szerepeltek Székesfehérvárral, azok a tények, amelynek mentén a 19., 20., 21. században is megigazul a királyi város szerepe. Úgy gondolom, hogy rendkívül fontos az, hogy az ELTE megjelenjék olyan városokban is, amelyek kötődnek a fővároshoz, már csak a királyi székhelység okán is. Ez egyúttal azt jelenti számunkra, szlavisták számára, hogy azokat a területeket és azokat a nyelveket szeretnénk és kultúrákat bevonni ennek a tudományos konferenciának a diskurzusába, amelyek elsősorban itt Közép-Európában határozzák meg a magyar és a szláv, környező szláv népeknek a kultúráját. Tehát amellett, hogy szlovák, cseh, szlovén, horvát, szerb kontextusba próbáljuk meghelyezni Székesfehérvárt. Emellett természetesen igyekszünk rávilágítani arra is, hogy ezek a kultúrák hogyan és mint viszonyultak a magyarsághoz, a magyarság kultúrájához a 19. századtól fogva egészen a 21. századig bezárólag. A tanácskozáson górcső alá vették a cseh, a szlovén, a bolgár és a szerb kultúrában tetten érhető magyar vonatkozású, a királyi városhoz kötődő és a leírásokban megjelenő történéseket. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt, viszontlátásra!